Kalauszkocsi után levő rakott G-kocsit be kell állítani az állomás kezelővágányára. Ide a rakodóhoz. Mivel a kocsin veszélyességi bárca van, a legrégibb és legkezdetlegesebb tolatási módszerrel, a bejárásos tolatással végezzük. A beállítandó kocsit elvontatjuk egészen a rendeltetési helyig, és csak a megállás után akasztjuk le. Ez a módszer igen sok időt vesz igénybe. Kétségkívül legkíméletesebb, de egyszer mind legkevésbé gazdaságos módszert ma már csak akkor alkalmazzuk, ha a legszonyok nem engedik meg a szalasztást, vagy a kocsi bármely egyéb okból nem szalasztható. Fejlettebb módszer a megállásos szalasztás, lökésenként egy kocsicsoporttal. A megindulás után az ütközők összenyomódnak, ebben a pillanatban leakasztjuk az első kocsicsoportot. Ezután a mozdony hirtelen felgyorsulva erőteljes mozgásba hozza a kocsisort, majd fékez és megáll. A fékezést úgy kell végrehajtanunk, hogy a megállás a legkisebb távolságon belül bekövetkezzék. Ezért kézifékkel is fékezni kell a mozdonyon lévő kocsisort. Csak helyes fékezés esetében kerülhetők el a gyakori visszahúzások. A fékezés következtében a leakasztott kocsicsoport és a mozdonyon lévő kocsisor között sebességkülönbség áll elő, ezáltal a leakasztott kocsicsoport elválik és tovább gördül az irányvágányok felé. Amikor az ellökött kocsicsoport megfelelően eltávolodott, és nem kell attól tartani, hogy a következő csoport utoléri, leakasztjuk a következő kocsicsoportot, majd ellökjük. Arra kell törekedni, hogy egy visszatolás közben minél több csoportot szaladhassunk. Bár ez a tolatási mód már gazdaságosabb, mint a bejárásos tolatás, de még mindig sok idő vész kárba a másoknál és a megindulásoknál. Gyakran előfordul, hogy a mozdonyon lévő kocsit vagy kocsikat olyan vágányra kell beállítani, amelyik el van foglalva, vagy csonkában végződik, és a mozdony, a beállítás helye és a beállítandó kocsi között áll. Ilyenkor a mozdonynak a mögötte lévő kocsit meg kell kerülnie. A körüljárás azonban igen gyakran nehézségekbe ütközik, vonatforgalom vagy egyéb mozgások miatt, és ezért sokszor csak késedelmesen hajtható végre. Ilyen esetekben a körüljárást a húzott járművek szalasztásával, az úgynevezett angolos tolatással kerülhetjük el. A mozdony után lévő G-kocsit be kell állítani ennél a váltónál elágazó csonkavágányra. A beállítást angolos tolatással végezzük el. Álljunk meg! Nem láttunk jól mindent. Nézzük meg az egészet még egyszer részletesebben. Tehát a
tolatásvezető jelzésére a mozdony a kocsit olyan sebességgel húzza az elterelő váltó felé, amely a megfelelő lendületet megadja. Amikor ez a sebesség biztosítva van, a mozdonynak fékeznie kell, és ebben a pillanatban kell leakasztani a kocsit. Ezután a mozdony hirtelen felgyorsuló sebességgel áthalad a váltón. A mozdony felgyorsulásával annyi időt kell nyernünk, amennyi a váltó átállításához szükséges, hogy a kocsi a másik irányba gördülhessen. Ez a módszer nagy elővigyázatosságot és gyakorlatot kíván. Ezért csak azokon az állomásokon lehet alkalmazni, ahol azt a vezérigazgatóság megengedi. Ne felejtsük el, hogy ezzel a módszerrel csak egy kocsicsoportot lehet szalasztani, azaz a mozdonyon kocsi nem maradhat. Bármilyen módszerrel végezzük a tolatást, azt jól meg kell szervezni, és a kocsisort mindig elő kell készíteni. Kisebb forgalmú állomásokon, ahol vonatátvevő brigád beállítására nincs szükség, a vonatátvétel a kocsi felírással egy időben, a kocsisor előkészítése és a tolatás elvégzése pedig a kocsi felíráson alapuló rendezési jegyzék szerint történik. A kocsi felíró a felírás alkalmával a beérkezett tehervonat vezetőjétől felírás közben veszi át a vonatot. A vonatvezető átkiáltja a kocsi számát. A kocsi felíró ennek bejegyzése után felírja a kocsi feladási és rendeltetési állomását, az alkalmazott ólmok darab és sorszámait, és az esetleges veszélyességi bárcákat. A kocsi felíró könyv felső szélére még fel kell írni a fogadóvágány számát is. A kocsi felírást indigó átnyomással 3 példányban kell elkészíteni. Az átvétel után a vonatvezető a vonat összeállításának megfelelően sorba szedett és jegyzékelt fuvarokmányokat, a kocsi felíró pedig a kocsi felírás második és harmadik példányát leadja az átmenesztőnek. Az átmenesztő a fuvarokmányokat egyezteti a kocsi felírással. A kocsi felírókönyv üresen hagyott kocsi önsúlya rovatába beírja az irányvágány számát vagy az eletcsoport megjelölését. Az utolsó rovatba pedig bejegyzi az esetleges tolatási korlátozásokat. Az így kiegészített vonatfelírást nevezzük rendezési jegyzéknek, amelynek egy példányát a vonatmegíróhoz, illetve a megírással megbízott kocsi rendezőhöz kell juttatni, aki ennek alapján az irányvágány számát felírja a kocsinak arra az oldalára, ahol a tolatócsapat tartózkodni fog. A kocsi megírás után az irányvágány számok alapján történik a tolatás további előkészítése. Légtartályokból a levegő kiengedése, a légféktömlők szétszedése és az űrkapcsolatokra helyezése, valamint a csavarkapcsok meglazítása. A csavarkapcsokat nem szabad túlságosan meglazítani, mert tolatás közben szétszakadhat. Vissza kell csavarni 1-2 fordulatot. Ne felejtsük el szalasztás előtt a kezelendő fékeket kipróbálni. Az előkészítést még az érkező vágányon kell elvégezni, mert ezzel nagy időmegtakarítást érhetünk el. Ebben az esetben a kihúzó vágányt és a tolatással érintett vágányzatot csak annyi időre vesszük igénybe, amennyi a tolatási munkához szükséges. A tolatás megkezdése előtt a tolatásvezetőnek az elvégzendő munkát meg kell beszélni a mozdonyvezetővel.
A rendezési jegyzék alapján ismertetni kell a kihúzott kocsik számát, a lökések számát, és azt is, hogy az egyes kocsicsoportok hány kocsiból állnak, és melyik irányvágányra szalasztandó. A szalasztással végzett tolatásnak az a módszere, amikor minden lökés után megállítjuk a kocsisort, nem elég gyors és nem elég gazdaságos. Arra kell törekedni, hogy az egyes lökések után a megállást kiküszöböljük. Ezt a lehetőséget nyújtja a most bemutatásra kerülő megállás nélküli szalasztás lökés sorozattal elnevezésű munkamódszer. A módszer lényege a következő. A kihúzóba vontatott kocsisorról megállás után leakasztjuk az első kocsicsoportot. Ezután az egész kocsisort erőteljes mozgásba hozzuk az irányvágányok felé. Elértük azt a sebességet, amely elegendő a leakasztott csoportnak az irányvágányra való gördüléséhez, megkezdjük a fékezést, mire a leakasztott rész tovább fut, míg a mozdonyon lévő rész sebességét mintegy 3 kilométerre csökkentjük. Ezután a sebességet újra fokozzuk, aminek következtében a kocsisor összetorlódik, és ebben a pillanatban leakasztjuk a következő kocsicsoportot. A kellő sebesség elérése után újra fékezünk, mire az előző folyamat ismétlődik. Csökkentett sebességgel haladunk mindaddig, amíg az elszalasztott csoport olyan távolságra nem ér, hogy a következő lökést veszély nélkül elvégezhetjük. A kocsisor olyan közel ért a váltókhoz, hogy újabb lökés kifejtése nem lehetséges, vissza kell húzni, és az előbbiek alapján folytatni a megmaradt kocsik szétrendezését. Ez a tolatási módszer azért előnyös, mert különleges műszaki feltételek nem szükségesek a használatához. Vízszintes és lejtős kihúzón egyaránt alkalmazható. A megállásos szalasztásnál gyorsabb és gazdaságosabb, mert a kocsiknak az irányvágányokra való juttatásához kisebb erő kifejtése szükséges, mintha a mozdony mindig álló helyzetből indulna. Így megtakarítjuk a 3 kilométeres sebességtől a megállásig, és a megállástól a 3 kilométeres sebesség eléréséig szükséges időt. A mozdony és a kocsisor helyes fékezésével a kihúzóvágányt jól ki lehet használni, és a gyakori visszahúzást el lehet kerülni. Kihúzóvágány körülbelül 3-4 ezrelékes esésben fekszik, és mérsékelt esésű irányvágányokra dolgozunk, akkor a megállás nélküli szalasztás folyamatos elegyrendezéssel elnevezésű munkamódszert alkalmazhatjuk. Ennél a módszernél az első lökést 15 kilométeres sebességgel végezzük. Az egyes lökések után azonban a sebességet nem 3-4 kilométerre mérsékeljük, hanem csupán 2-3 kilométerrel csökkentjük. Például 15-ről csak 12-13 kilométerre, aztán 10 kilométerre, 7 kilométerre és a többi. Amíg a mozdony és a rajta lévő kocsisor sebessége annyira lelassult, hogy több lökés kifejtése már nem lehetséges. Az utolsó lökés sebessége rendszerint csak 2-3 kilométer lesz. Ezután a sebességet ismét 15 kilométerre növeljük, majd az ismertetett módon folyamatosan csökkentjük mindaddig, amíg a kocsisor el nem fogy, illetve vissza nem kell húzni. A következőkben ezt a módszert a könnyebb megértés kedvéért 3 formában is bemutatjuk. Egy-egy alkalommal 3-4 lökést fogunk végezni. Az első bemutatásnál folyamatosan az egészet látjuk. A másodiknál részletesen minden mozzanatra kitérünk, harmadszorra pedig összegezzük az egészet. A gyors és eredményes fékhatás érdekében a mozdony után következő első fékes kocsit is fékezni kell. Az első lökést tehát 15 kilométeres sebességgel kezdjük.
Először bemutatjuk folyamatosan az egészet. Nézzük meg most részletesebben. Megfelelő sebesség elérése után a tolatásvezető jelzésére a mozdonyvezető 3 kilométerrel csökkenti a sebességet, a fékező segítségével. A fékezés következtében a leakasztott csoport elválik, eltávolodik. Ugyanakkor a mozdonyon maradó kocsisor kinyúlik, majd a rugók hatására összenyomul. Ebben a pillanatban fékoldást kell végezni a mozdonyon és a fékes kocsin is, hogy az összenyomódás még teljesebb legyen. Ebben a pillanatban kell a következő leakasztást elvégezni. Ugyanis a jó ütemben végzett munka esetén az első csoport már megfelelő távolságra gördült. A következő fékezésnél, mikor a sebességet újabb 3 kilométerrel csökkentjük, elválik már a második csoport is. A rugók hatására a kocsisor kinyúlik, majd összetorlódik. És a következő együttes fékoldás után le lehet akasztani a harmadik csoportot. Ez alatt a második csoport is áthalad a megfelelő váltón, és újra fékezünk. A fékezés következtében a harmadik csoport is elválik. A folyamatos fékezésekkel a sebesség 2-3 kilométerre lecsökken, újra felgyorsítunk 15 kilométerre, és az előbb leírt módszer alapján folytatjuk a munkát. Módszerrel 3-4 ezrelékes esésű kihúzóvágányon és mérsékelt esésű irányvágányokon mintegy 10%-kal több kocsi rendezhető szét, mint a lökés sorozatos módszerrel. Az elszalasztott kocsikat minden módszernél kézifékkel, fékdoronggal, vagy ha lehet, féksarúval kell megfékezni. Az irányvágányokra gördült kocsikat a már ott álló kocsikkal össze kell akasztani.
esésben lévő kihúzón leválik, és súlyánál fogva legurul a megfelelő irányvágányra. Ugyanakkor a mozdonyon és a kocsisoron mérsékelten fékezni kell. Amikor az elgurult kocsi kellő távolságra van, a visszatolás sebességét ismét fokozzuk, és a következő kocsit pedig leakasztjuk. Ez a munkamódszer épp úgy, mint a többi, csak a vontatási és a forgalmi dolgozók legteljesebb együttműködése mellett végezhető el. A jelzésekkel adott parancsokat azonnal végre kell hajtani. Közbeni csurgatás nagy előnye, hogy egy fogással a szokásosnál nagyobb kocsi mennyiséget is felhúzhatunk a kihúzóra, és a kihúzáshoz szükséges időt is hasznosíthatjuk. Az utolsó kocsi is áthalad a váltókon, a tolatás vezető jelzésére csökkenteni kell a sebességet. A gyors fékhatás érdekében a kocsisort is fékezni kell. A fékezés következtében a kocsisor ütközői összenyomódnak, és ebben a pillanatban kell leakasztani. Ezután a rugók kitágulása következtében és a lejtő hatására a leakasztott kocsi visszagurul az irányvágányok felé. Míg a leakasztott kocsi a megfelelő távolságra gurul, a kocsisor sebességét újra gyorsítanunk kell. A megfelelő sebesség elérése után újra fékezni kell. A gyors, együttes fékhatás következtében a kocsisor újra összetorlódik, ekkor le kell akasztani. Ennek megtörténte után a leakasztott kocsi ismét elválik, és a lejtőn megindul az irányvágányok felé. Hosszától függően több kocsicsoportot lecsurgathatunk. Minden egyes elszalasztott kocsicsoportot kézifékkel, saruval vagy fékdoronggal meg kell fékezni.
kihúzás közbeni csurgatást mindaddig lehet ismételni, míg a mozdony a kocsisorral a kihúzó vágány végéhez nem ér. A megmaradt kocsikkal elvégezzük a csurgatás másik fajtáját, a csurgatást visszatolás közben. A hátratolást 3-4 kilométeres sebességgel kell végezni. Közben a mozdonyon és a kocsisoron fékezni kell, de csak annyira, hogy a kocsisor ne álljon meg. A fékezés hatására a kocsisor kinyúlik, és a leakasztott csoport elválik. Ezután a mozdonyon és a kocsisoron gyorsan fékoldást kell végezni, ennek következtében az ütközők összenyomódnak, a csavarkapcsok meglazulnak, és ekkor kell leakasztani a következő kocsicsoportot, majd újra fékezni kell, aminek következtében a kocsisor újból kinyúlik, és a leakasztott kocsicsoport ismét elválik. A folyamatot mindaddig lehet ismételni, míg a kocsik el nem fogynak, vagy a kocsisor a váltóhoz nem ér. Munkamódszereket, a kocsiforduló meggyorsítása, a vasútüzem teljesítő képességének növelése érdekében minden olyan állomáson alkalmazni kell, ahol tolatótartalék dolgozik. Azt, hogy a bemutatott módszerek közül melyiket kell alkalmazni, az állomás helyi viszonyai döntik el. Bármelyik tolatási mód használata esetén minden dolgozó kötelessége, hogy munkáját legjobb tudása szerint és a biztonsági rendszabályok legteljesebb megtartásával végezze.